még nagyon sokat kell gyalogolnunk, anya. Már nem. Valójában ott is van. Az öreg kút. No! Háhó! Van itt valaki? Már kiszáradt, de még mindig tudja a varázslatot. Aki beledob egy aprót és kíván valamit, a kívánsága teljesül. Szamárság! Egy kút hogyan csinálhatna ilyet? Nos, én hiszek a varázslatban, és talán, ha te is hiszel, a te kívánságod is valóra válhat. Tessék! Egy neked, és egy neked. Hagyd abba! Oroszlán! Bár csak ne kergetni állandóan a madarakat. A kívánságom az, hogy oroszlán ne vadásszon a szegény védtelen madarak után soha többé. Most te jössz, Szará. Bármit kívánhatsz, amit csak akarsz. Rendben. Legyek hercegnő, amikor felnövök. Ostoba kívánság. És? Egyébként sem válik valóra. Pedig lehet, hogy valóra válik, Szára. Nem tudhatod. Ó, én jövök. Azt kívánom, hogy soha többé ne kelljen hazagyalogolnom. Ó, ez Jupiter. Ez Sam bácsi. Arra van a tűz. Látom, valaki grillezni készült a réten, de nem megfelelően rakott tüzet. Elég lesz, Elvis! Elzárhatod a vizet. A tüzet sikerült eloldani. Szia, Sam bácsi! Szia, James! Mit csinálsz te ide kint? Sétáltunk egyet anyával. Meg akarta nekünk mutatni a varázskutat. Jól hangzik. Gyönyörű nap van egy hosszú sétához. Igen, tudom. De a tűzoltóságig visszabeszállhatunk a Jupiterbe melléd. Nem látom akadályát. Ez az! Teljesült a kívánságom! Nem kell visszasétálni! Idén ezen az élelmiszerbolton lesz a legszebb karácsonyi dekoráció egész Görmöspálcáson. Szerintem már épp elég dekorációnk van, Norman. Ugyan már, anya. Fel kell raknunk ezekből is. És ebből meg pláne, ez még villog is. Meg ki sem bogoztam a tavalyi égősort, Norman, és nincs annyi konnektorunk, hogy mindet bedugjuk. Ne már, anya. Szuper klasszul fog kinézni, ha egyszerre bekapcsoljuk az összes fényt. Tadám! Nos, Sam, hogy tetszik? Nem hiszem, hogy jó ötlet az összes vezetéket ugyanabba a konnektorba dugni. De Sam, a konyhát is szeretném feldíszíteni karácsonyra. Ez mind szép és jó, de honnan szerezted ezt a régi vacakot? Egy ilyen elosztó könnyen túlmelegszik, főleg ha ennyi vezetéket dugsz bele egyszerre. Én csak megpróbáltam kivilágítani egy kicsit a helyiséget. Világítsd, de akkor használj hosszabbítót, az izzósorokat pedig dugd ide. Sosem láttam még ilyen szépet. Remélem, elégedett vagy, Norman Price. Körmöspálcás rádió. Még nincs kész. Ezek csak a fények. Én másfajta dekorációra is gondoltam. Mindenképp ki akarok rakni egy ilyet. Egy óriás Mikulás. Norman Price, te olyan mohó vagy. Még csak kertünk sincs, ahová egy ilyen figurát kirakhatnánk. Nem kell ide kert. Simán felrakhatjuk a tetőre, mintha épp a kéménybe készülne beugrani. Nem, Norman, nem, most nem engedem. Na, akkor mindegy. Ha nem akarsz idén karácsonykor boldognak látni? Időjárás jelentésünket hallhatják. Viharos széllökések várhatóak.
ez az anya, kösd a kémény mellé közvetlen! Norman! Nem tudok felmászni, túl erős a szél, mozog a létra! Majd én fogom a létrát, más csak! Hé, gyere vissza, Mikulás! Norman! Ki fogja a létrát? Norman! Ne hagyj itt! Nyugodtan megvárhatsz a kocsiban, Mandy. Nem maradok soká. Tudom, tudom, és hozzá is látok most azonnal. Mike! Jaj, ne! Vigyük fel a dombra! Annyira jó móka lesz! Hoztam neked egy kis... Bábú! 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 Hol vagy? Felkészülni? Vigyázz! Rajt! Látjátok? Teljesen biztonságos. Most én jövök. Hisz neki ütközött a falnak, Norman. Csak mert a bábú nem tudja megállítani. Ne haragudj, Trevor. Pedig kiékeltem a kerekeit reggel. Fogalmam sincs, hol eltűnhettek azok a faékek. Felkészülni? Vigyázz! Raj! Norman Price autóversenyző átveszi a vezetést! Norman! Vigyázz a falnál! Norman! Használd a féket! Milyen féket? Menj oda-vissza azonnal! Apa, de... Fogadj szót, veszélyes itt! Jaj, ne! Fussza rá! Jaj, ne! Jaj, ne! A szerszámaim! A gyönyörű szerszámaim! Hívom a tűzoltóságot! Tűz Flódéknál! Jaj, ne! A tűzi játékbuli! Hoppá! Már megint! Tűz ütött ki Flódéknál! Biztosan a tűzi játék okozott balesetet! Elvis, Sam! Ti menjetek Jupiterrel! Én majd kezelem a vezérlőasztalt! Csak tudnám, hol van Orosz
oroszlán? Lehet, hogy pont a műhelyben rejtőzött el. Ne mondd már ezt, Norman! Sam! Sam! Lehet, hogy oroszlán a műhelyben bújt el. Már megint? Rendben, megnézzük. Oroszlánnak nyoma sincs. Egész biztos, hogy nem itt bújt el. Köszönjük, Sam. Szerencse. Hála Istennek! Haza akarok menni. Hát, ha oroszlán visszament azóta. Elviszlek. De még nem is láttuk az összes tűzijátékot. Szerintem éppen elég volt mára a tűzijátékból. Pontosan. Legközelebb egy erre a célra kijelölt területre megyünk, az biztonságosabb. Már jó régen nem kellett oltanunk ekkora tüzet. Olyan régen, hogy majdnem elfelejtettem, hogyan kell. Mi volt ez a zaj? Te is hallottad, Elvis? A kutya fáját. Ez oroszlán. És helyzet a kiképző toronyban. A tűz miatt valaki fent rekedt az emeleten. Jupiterre és Vénuszra is szükség lesz ezúttal. Kéz és lábtörés! Ne aggódj, baba! Egy-kettőre kiszabadítunk onnan! Vésüljük át a partot is! Várjon csak! Jaj, ne! Nézze a kiképző tornyot! Norman az! Segítség! Tom Thomas hívja Jupitert! Nézd fel a torony tetejére, Sam! Norman Price az! Mi az ördögöt csinálod fenn? Elvis! Tartsd féken a tüzet! Penny, támaszd ki Jupitert és emeld fel a létrát! Semmi pánik, Norman! Sam már is a megmentésedre siet! Na mit mondtam? Éreztem, hogy Norman veszélyben van! Gyorsan, Sam! Szabadítson ki innen! Leesett a kekszem! Juhu! Egy bújócska verseny megnyerése szerinted fontosabb a saját biztonságodnál, Norman Price? Nem, Steel tűzoltó parancsnok. Gondolkodnunk kellett volna, mielőtt elbújunk. De most már hivatalosan is én vagyok a legjobb a bujócskában. Én azt javaslom, otthon bujócskázz egy darabig, rendben? Így van. Meg is ünnepelheted a hidegrántott halfilével, amit 2 órája kellett volna megenned. Rendben, anya. Mi a baj, Elvis? Igen, remek munkát végeztünk. Szegény baba, nem élte túl. Valójában nem Norman volt az egyetlen, akit kiszabadítottam a torony magas pokolból. Fordulj csak meg! Baba! Te élsz! Oh-ho! De tényleg egy hétköznapi hős vagy, Sam! Hisz erre képeztek ki, Elvis? Erre képeztek ki! Végre valaki megment engem, vagy sem! Jövök érted, Sarah! Jövök! Apa! Beszorultam, Sarah! Segítség! Sose félj! Norman men odaér! Norman, hagyd ezt az eszetlenséget! Te nem is vagy szuperhős! Megyek és hívom tűzoltó szemet! Segítség! A parton valaki megsérült. Oh,
Valaki megsérült a parton, Sam, az eset a parti őrséghez tartozik. Bennyvel gyertek be a mentőcsónakhoz. Ne aggódj, apa! Tűzoltó Sam mindjárt ideér! Segítség! Mi történt, Charlie? Szia, Sam! Semmi komoly. Neki ütköztem egy ciklának, és leestem a fedélzetről. A lábam pedig beszorult a rákcsapdába. Nem tudok mozdulni. Te jó ég! Majd én lemerülök, és megnézem. Elég nagy sebességgel hajózhattál, mikor neki ütköztél annak a ciklának. Tudom. Csak hős akartam lenni. Hívom én igazi akciófilmnek, igazi hősökkel! Hurrá! Ilyen! Húhú! Szép volt! Nézd, oroszlán, a hősöd a tévében szerepel. Ó, ez annyira kínos. Nem olyan kínos, mint ahogy én éreztem magam reggel, mikor észrevettem, hogy a zuhanyfüggöny eltűnt. Ssss, lemaradtok a legjobb részekről. És mi lesz Norman mennel? Én is hős vagyok. Norman! Szemnek ez már a harmadik mentése egy nap alatt. Ott a zuhanyfüggönyöm! Norman! Segítség! Segítség! Radar? És ki az ott vele? Ne! Sürgősségi szolgálat, melyik osztályt kapcsolja? Tűzoltó szemet kérem! Norman Price a sziklák fogságában. Akkor a hegyi mentőket kell hívnom. Helikopterrel megyek. Ott találkozunk. Baj, Norman, de kérlek, tedd azt, amit mondok. Csak így tudok segíteni. Szia, Tom! Dupla heved erre lesz szükség. Ne aggódj, Sam, már is repülök, vagyis ereszkedem. Figyelj, Norman, leviszek neked egy hevedert. Megvan! Bújj bele a hurokba, Norman, aztán jó erősen szorítsd a hónod alá. Á, jó lesz így, Sam. Erősen kapaszkodom. Na, gyere, radar! Norman! Muszáj megfelelően felvenni, Norman. Sajnálom, Sam. Azt hittem, tudom, mit csinálok. De tévedtem. Semmi baj. Így már jó lesz. Emelkedhetünk, Tom! Tessék, Norman, idd meg ezt a forró kakaót, hogy felmelegedj. Mekkora szerencse, hogy radar velünk volt. Látod, mennyire okos. Megpróbálta megállítani Normant, hogy ne menjen túl a táblán. Sajnálom, Sam. Tudom, hogy mondtad, de... Szóval végül nem találtatok szirti sast? Nem. Azt hiszem, nem jár errefelé olyan sok sas. Itt a kis barátod, Tom. Látom. Sosem láttam még ilyen közelről madarat. Nézd a szárnyait.
Ígér egy kis jeges teját? Ez jó lesne. Milyen jó ötlet? Valójában Sam ötlete volt. Ő az agy, én csak a kivitelező. Frissítő zuhany, Elvis? Engem meglehetősen meglep, hogy nem hívták a tűzoltóságot még olyan sokszor ebben a rekkenő hőségben, Sam. A nap borzasztó erősen süt. Ebben egyetértek. Így jó lesz. Már majdnem kész, és még csak nem is lett ragasztós a kezem. Jaj! Ne! Agya! Agya! Anya! Mi hülye ragasztó! Anya! Ez az! Ó, ez meg honnan esett ide? Az Norman szobája. Jobb, ha hívok segítséget. Tűz tenisboltja fölött. Tűz ütött ki Dennis élelmiszerboltja fölött. Mindenki álljon készen létben. Megint segíteni egy kicsit? Érdekes szirénázó hangjon ki most ebből az izéből. Ne haragudjon, Dennis! El kell hagynia az épületet arra az esetre, ha a tűz terjedni kezdene. Tűz? Milyen tűz? Norman, hagyd el a szobádat, de azonnal! Képtelen vagyok, Sam! Hozzáragadtam az ajtóhoz! Vagy úgy? Értem. Segítünk! Penny, hozz egy csavarhúzót! Le kell szerelnünk a kilincset! Már is hozom! A csavar tiszta rózsda, Sam! Meg sem mozdul! Akkor vedd le az egész ajtót! Látjátok? Teljesen biztonságos! Most én jövök! Hisz neki ütközött a falnak, Norman! Csak mert a bábú nem tudja megállítani! Ne haragudj, Trevor! Pedig kiékeltem a kerekeit reggel. Fogalmam sincs, hol eltűnhettek azok a fajékek. Felkészülni? Vigyázz! Raj! Norman Price autóversenyző átveszi a vezetést! Norman! Vigyázz a falnál! Segítség! Segítség! Megyek és hívom tűzoltó szemet! A csutába! Ajajaj! A héten ez már a harmadik alkalom, és még csak szerda van! Nincs vesztegetni való idő! Segítünk! Ha ha ha!
hiszem! Nyugodj meg, Norman! Segítünk! Próbálj meg belekapaszkodni a kötélbe! Tudod, Norman, ezúttal még saját magadon is túltettél. Miután autóbalesetet okoztál, saját magad is veszélybe sodortad. És mindez valószínűleg nem történik meg, ha megvártad volna, míg Mike visszaér, hogy segítse megépíteni azt a gokártot. Sajnálom, Sam. Sajnálom mindenki. Ígérem. Norman! Gyertek ki! Vissza kell indulnunk, különben a dagály körbevesz minket. Segítséget kell hívnom. Talán a szikla tetején meglát valaki. Tudtam, hogy nincs is dinoszaurusz. Pedig van, csak ügyesen tudnak elbújni. Ennyi az egész. James! Mi az? Árad a víz! Csapdába estünk! Ne! Igen, néhány órája láttam őket. Szerintem a partra indulhattak. Nos, nem jöttek vissza. És épp most van dagály. Megyek és hívom tűzoltó Szemet! Ó, oh, James, Sarah és Norman eltűntek! A csodába! James, Sarah és Norman mindhárman eltűntek! Utoljára a parton látták őket! Riassza a hegyi mentőket, uram! Tom keresse őket a levegőből, én és Penny pedig majd keresünk a vízben! Látom Sarah-t, körülbelül 500 méterre van tőlem az északi öböl sziklái. Kösz, Tom! Mi is látjuk! Semmi baj, Sarah. Foglak. De hol van James és Norman? Bementek a barlangba. Nem tudom, sikerül-e kijönniük onnan. A barlang bejáratát elárasztotta a víz. Segítség! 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 James, nézd! Valami úszik a víz alatt! Ah, ez egy tengeri szörny! De Norman, nem is létezik tengeri... Oh, Penny! Hello, fiúk! Norman, gyere vissza! Csak Penny az! Tudtam! Ne féljetek, most már nem lesz baj. Kiviszlek innen. És velem mi lesz? Mindjárt visszajövök érted. Kapaszkodj belém, James! Ó, hideg a víz! Semmi baj, James. Most már megindult az apály. A víz szintje süllyedni kezd. Jó neked, Elvis! Jó napot! Jó reggel, Dilis! Felmosót keresek. Ssss! Figyeljen csak, Elvis! Maga is hallja? Ó, igen. Úgy csobog, mint egy vízesés. Vagy talán... A mosógép az! Bárcsak nővérnek tanultam volna, hogy én is el tudjak utazni tovább képzésre, és ne kelljen itthon vasalnom. Igen, doktor úr, igaza van. Ez az ink súlyos gombitiszben szenved. Nehéz operáció elé kell néznie. Fludnővér, sürgősségi osztály. Helen, mi történt a hangjával? Mike ott van? Ha-ha, én vagyok az. Ó, Mike, jöjjön gyorsan. Norman tönkretette a mosógépet. Ne is folytassa, Dilis, már is indulok. Jaj, tudtam, hogy muszáj lesz dolgoznom. Elvis, te meg mit csinálsz? Csak kipróbálom az új felmosót, Penny. És ne izgulj, mostantól okosabb és elővigyázatosabb leszek. Így nem lesz több baleset. Nem.
De így ott marad a lábnyomod. Ó, mondd, a felmosás miért ennyire bonyolult? Egy új jégszíjat kell rendelnem a mosógépéhez, Dilis. Túl sok ruhát tett nem bele. Nem én voltam, hanem Norman. Így legalább érti, miért nem kérem meg soha semmire. Viszlát, Dilis. Sziasztok! Üdv, Mike! Norman! Most meg mi van? Beraktam a mosást! Nem! Elrontottad a mosógépet! Ezért most kedvesen megkérdezed Mike-ot, hogy kimoshatnánk-e a szennyesünket az ő mosógépén? Tessék! Jó szórakozást! Megkérdezem Sarah-t és James-t, nincs-e kedvük gördeszkázni? Tudod, Norman, én se szívesen végzek házi munkát, de ha egyszer már csinálunk valamit, akkor csináljuk megfelelően. Ha? Jaj, ne! Hívjuk tűzoltó szemet! Imádom a rókákat. Hé, hey, Róka, el innen! Takarodj! Charlie! Meg akartam szelídíteni! Tudhattam volna. Te járkálsz a földszinten, Norman? Nem, nem én! Farkas! Anya! Csak semmi pánik, fiam! Felhívom tűzoltószemet! Norman! Add ide a kagylót! Nem tudom, anya! Különben felfal! Akkor kapcsold be a tűzriasztót! Bár nincs tűz, vészhelyzet van! Törd be az üveget! Mégis hogyan? Nem tudom! Dobj oda valamit! Ha itt lenne a labdám, odarúgnám! Akkor vidd! Ott van a pult alatt! Jaj! Hát jó, megpróbálom, de csak egyetlen esélyem van! Ez már megint Dilis élelmiszerboltja. Újabb téves riasztás, ez egész biztos. Norman Price túllő a célon. Anya, Sam nem fog már kijönni. Azt hiszi, megint tévesen riasztunk, és ez a farkas fel fog falni, mint a fiút abban a történetben. Engem is, fiam. Annyira sajnálom, anya. Az egész az én hibám. Én kapcsoltam be a riasztót, hogy visszakapjam a labdámat! Ó, Norman! Ha? Ó, ez Sam lesz! Sam az! Vigyázz, mert leesünk! Norman Price, ami sok, az sok. Mit keresnek ott fenn? Farkas a boltban! Nézze, ott a pult mögött! Egy szóra! Ez most nem vaklárma! Ez nem farkas, hanem róka. És látszólag megsérült. Ó, szegényke. Hozd a fogót, Elvis! Jaj, Sam! Úgy megijedtem! Azt hittem, nem is jönnek már ki. Minden egyes vészhívásra kimegyünk, Norman. Még akkor is, ha téves riasztásnak gondoljuk. Ne félj, haver! Nem akarunk bántani. A piros veszélyt jelez. Valami nincs rendben. Sam érteni fogja. Anya, csipesz megszökik. Nem veszi fel. Jobb lesz, ha felhívom a sürgősségit. Hú, ne! Bromwyn bajba került. Hívom is a hegyi mentőket.
Semmi vész, Mike. Vagyis uram, megkeresem őket. Csipesz, te meg hogy kerültél ide? Csipesz, gyere vissza! Attól tartok, itt nem tudok leszállni. Muszáj felemelkednem. Sam! Úgy éreztem, szükség lehet itt rám. Mi történt? Oh, a lábam! Hívom Helen nővért. Miért nem veszi fel ma senki a telefonját? Ha-ho! Csipesz vezetett ide. Csipesz! Okos kiskutya! Nem lesz semmi baj, de most be kell szállítanunk a kórházba, hogy megröngenezzék a lábam. Tom! Szükségünk lesz egy hordágyra idelen. Már eresztem is, Sam. Sam bácsi, majd vigyázz rád, kicsim. A kórházban találkozunk. Nagy hűhót csaptatok, és még csak el sem tört a lábad. A zúzódás is elég súlyos, James. Sam, hogyan hálálhatnám meg? És ha Elvis nem énekli ezt a dalt, mi körmöspálcás szikláin ragadtunk volna. Szín, hogyha vész van, hát csak is a piros. Ha baj vagysz, hát tudd meg, a szín a piros. Egy kőomlás alá szorult James Jones aparton. Steel tűzoltóparancsnok már a helyszínen van. James Jones leomlott kövek közé szorult a parton. Radart is vigyük magunkkal, Benny. Bromit is felhívom. Ez jó helynek tűnik, hogy elássam az érméket. Steel tűzoltó parancsnok itt biztos könnyen rátalál majd. Nocsak! Ez Jupiter hangja. Megnézem, mi a helyzet. Itt vagyok, Sam! James, itt van valahol! Gyerünk, radar! Keresd meg James-t! Érzékeny orrával radar pontosan meg tudja mutatni, hol van James. Így anélkül tudjuk kiszedni onnan, hogy felbolygatnánk a köveket körülötte. Jó kutya. Jól vagy, James? Igen, jól. Egy karcolás sem ért, egy kül sem ütött meg. Csak beszorultam alájuk. Penny! Hozd ki a nagyponyvát a tűzoltóautóból. Fel kell állítanunk egy óriás védőhálót további kőomlás esetére. Hozom, Sam! Örülök, hogy ideért, Elvis. Köszönöm, uram! Ó! Szia, Sam! Kint is vagy. Csak lassan, James, hadd nézelek meg. Oh, köszönöm, Sam. Kösz mindenkinek. Nem kellett volna a sziklák közelébe mennem, ahogy Steel tűzoltó parancsnok is mondta. Ezután szerencséd volt, James. De mit csináltál itt egyébként? Azt hittem, találtam valamit anya születésnapjára, de csak egy üres üdítődoboz volt. Annyira szerettem volna valami különlegeset találni. James Jones! Nem vágyom másra, csak hogy egészséges legyél. Steel tűzoltó parancsnok, mit szólna, ha még egyszer megpróbálnánk megtalálni azokat a híres érméket? Úgy vélem, elég volt már a fémkeresésből. Ne, menjen nyugodtan. Egy próbát megér.
Ám legyen, jöjjön Kriglington. Ó, oh, Charlie bajba került a hajón. Vízi mentésre van szükség. Hajó veszélyben az öbölben. A kapitány feltételezhetően Charlie halász. A fedélzeten gyerekek is lehetnek. Jó! Süllyedünk! Süllyedünk! Segítség! Segítség! Meneküljünk! Nyugodj le szépen, Norman! A tengeren az első szabály, hogy ne pánikolj! Védj mély lélegzetet! Nézzétek! Ott jön Sam és Penny! Sam! Penny! Norman! Mély levegő! Bocsi! Bocsánat! Megsérült valaki? Nem, csak a hajó. De vele sem lesz baj, ha folytatom a víz kiszivattyúzását. Rendben. Először jöjjenek a gyerekek. Szala! James! Te maradj itt és segíts Charlie-nak, Norman. Tessék! De én... Rendben. Maradok. Kösz, Norman. Ügyes vagy. Kivontatunk innen, Charlie. Együtt kell visszaterelnünk a bálnaborjút a nyílt tengerre, mehet? Igen, szerintem Normannel együtt sikerülni fog. Sosem volt még ilyen boldog. Szerinted így köszöni meg? Viszlát, kis bálna! A horgászásból jó kis kaland lett végül. És tulajdonképpen ki nyerte meg a versenyt? Szerintem mindannyian nyertünk. A hal ekkora volt. Nem is, inkább ekkora. De szerencsére... elúszott! Szerencsére? Hogy érted azt, hogy szerencsére? Mi olyan vicces? Nem értem, Norman. Nem jó irányba megyünk. Ez a hely egyáltalán nem ismerős. Nézd csak rám! Sokkal jobb a tájékozódó képességem, mint a tiéd. Most teljesen mindegy, miben melyikünk a jobb vagy a legjobb. Eltévedtünk. Igen, igazad van. De hogy találhatnánk vissza az útra? Nos, keresünk olyan dolgokat, amiket idefele láttunk, és kövessük azokat. Például azt a nagy követ kezdésnek. Bronwyn, az ikreknek maradt nálad bármi holmia, hogy radar szagmintát vehessen? Csak az esőkabátjuk. Ah. Tessék, radar! Szagol, csak szagol! Gyerünk, radar! Muszáj! Meg kell találnunk James-t és Sarah-t. Jó kutya! Itt is a helikopter! Tom! Ez az a kő, amit idefelé találtál. És ott van a kút! Megtaláltuk az utat! Kutyaugatást hallok! Sam! Annyira aggódtam, hogy belétek csapott a villám. Ne haragudj, hogy így lemaradtunk, anya. Nem láttuk, merre mentél. Mert annyira el voltatok foglalva a versengéssel. Ez az oka. De összedolgoztunk, hogy megtaláljuk az erdőből kivezető utat. Sam pedig segített. Ahogy radar is, ezt ne feled. Na mit szóltok? Nem is ugrált. Meggyógyult.
Tudtam, hogy elég bátor ahhoz, hogy tűzoltó kutya legyen. Hoztam neked egy szuvenírt, Sam. Pontosabban ketten hoztuk. Ezt már szeretem hallani. Nincs több versengés. Fogadok. Én jobban kibírom, hogy ne versengjek veled mindig. Nem. Én bírom jobban. Oh. Csak vicceltünk. Jaj, hé, gyapjas, állj meg! Ez a rossz kapu az autósokra és az állatokra nézve is veszélyes lehet. Állj meg, gyapjas! Gyapjast visszavisszük Price-ékhoz. Megkérjük, hogy vigyázzanak rá, addig pedig felhívom Mike Floodot, hogy javítsa meg a kaput. Jó, kislány, gyapjas. Ezt meg hogy csináltad? Aha, régi juhásztrükk. Jó reggelt, Mike, Sam vagyok. Sürgős munka miatt hívom. A hegyi mezőn elromlott egy kapu. Igen, Mike, pontosan, eltört. Anya! Még meddig? Tudom, hogy a barátaiddal szeretné játszani, Norman, de csúnyán megfáztál, előbb meg kell gyógyulnod. Remek, és most mit szólnál egy bögre langyos tejhez? Jöhet, anya. Jó napot! Ha-ho, tűzoltó szebaz! Gyapjast is magával hozta. Menj be szépen, gyapjas! Ne aggódjon, Sam, vigyázunk gyapjasra. Norman örülni fog, hogy nem kell egyedül maradnia. Tudja, amint Mike Flood megjavítja a kaput, gyapjas is visszamehet a farmra. Köszönöm. Ó, itt nincs legelészés. Jó reggel, gyerekek, a hintó előállt. Jó reggel, Trevor bácsi. Én hátra ülök. A következő megálló Norman Price otthona. Nem fog sokáig tartani, csak egy kis javítás. Á, ezekkel könnyen kipofozom. Köszönöm a csodálatos közönségnek! Hoppá. Helen, drágám, lehet, hogy nem érek haza ebédre. Jó reggel, Dilis. Norman nem jön? Nem, kicsit betegeskedik, Trevor. Jaj, szegény. Jobbulást kívánok. Szerencsés fiú vagy, Norman! Szerencsés? Bárcsak kibehetnék a helyet, hogy itt kuksolok a szobában. Bocs, gyapjas. Agya nem enged ki a lakásból. Néhány perc még nem a világ vége. Sőt, a friss levegő jót fog tenni nekünk. Ó, igen. Ó, azt hittem, hogy a hínár tekercselés az valamilyen szendvics. Jaj, nem, Norman nincs jól, fent van az emeleten. Bocs, Sam, nagyon úgy tűnik, hogy nem megy nekem ez a felkelés. Szerencse, hogy ilyen csendes napunk van. Várj, tudom már! Te húzod az egyik oldalról, én meg húzom a másikról. Remek ötlet! Kész vagy? Húzd! Jaj! Jaj, mi az? Jól vagy? Igen. Azt mondtam, húzd, nem hogy told. A lábam beszorult. Jaj, ne! Nem fog menni! Meg sem moccan! Segítség! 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 James! Segítség! Segítség! Ó, ne! Te meg mit csinálsz a láda alatt? Kíváncsiak voltunk, mi van benne, és Mandy véletlenül rám tolta. De hiszen tudtad, hogy veszélyes is lehet, apa megmondta! Tudom. Az én hibám. Én tehetek róla. Nos, most már mindegy. Az a legfontosabb, hogy vegyük le a lábáról. Nem megy, meg sem moccan. Hallgassátok csak. Ketyeg. Hívj
hívjunk segítséget! Kérlek, ne hagyj itt, Sarah! Te maradj csak itt, majd én hozok segítséget! Egy láda kisodródott a partra, és ketyeg! James Jones pedig alászorult! A partra szem vészhelyzet van, egy ember láda alászorult! Rohanunk, ahogy tudunk! Megkérné Pennyt, hogy addig is tartsa őket szemmel? Természetesen! Eddig tartott a csendes nap. Ó, hát ott vannak! Penny, hívja Szemet! Hallak, Penny! Látom őket, Sam! A nagy sziklák lábánál vannak! Kösz, Penny! Úton vagyunk! Sam! Nagyon félek! Semmi baj, James! Mindjárt kiszabadítunk! Sarah, menj vissza az étterembe és vidd magaddal Mandyt is! Sarah! Sajnálom, hogy nem akartam veled játszani! Legközelebb együtt játszunk, ígérem! Az összes fűszer táncol vele. Üdv, Kriglinton! Hogy megy ma a vacsora főzés? Remélem nem éget le. Most raktam fel a gulyást a gázra. Egy óra is elkészül. Kiváló! A tűz megelőzésben könnyen megéhezik az ember. A csodába! Steel tűzoltó parancsnok! Norman Price! Állj meg, te csirkefogó! Nem is olyan rossz repülő ez. Norman! Sam? Hogy haladsz a papírrepülőiddel? Szörnyen! Egy lélek sincs körmös pálcáson, aki szeretné a papírrepülőket. A rockerről öltök itt! Hol a telefon? A szám! Tűz van! A tűzoltósághoz! Tűz a tűzoltóság konyhájában! Sam! Sam! Tűz ütött ki a konyhában! Tűz a tűzoltóság konyhájában! Ó, a csodába! Zárd el a gázvezetéket, Elvis! Gázvezeték elzárva! Elvis Kriglinton, mindig tartunk egy poroltót közvetlenül a vészkijárat mellett. Elnézést, uram, teljesen berezeltem. Mi lett a gulyásomból? Ó! Oh. Kissé túlfőzted a vacsorát, Elvis, de rá se ráncs. A tűzoltók általában eloltják a tüzet, Kriglinton, és nem szítják. Főleg nem a tűz megelőzés napján. Fogalmam sincs, hogy mi történt. Van itt valami, amiből következtetni lehet. Aha! Ez a papírrepülő talán elárulja ki is a valódi tettes. Tényleg. Ez egy levél. Egy név is áll rajta. Kedves Steel tűzoltó parancsnok. Steel tűzoltó parancsnok? Maga volt az? Nem, még mit nem! Norman volt az! Norman Price! Sajnálom, baleset volt. Ennek isteni az illata. Ma nem én vagyok a szakács Helen. Fel is teszem a lábamat. Muszáj beérned az én főztömmel és a két ügyes kis kuktámnak a segítségével. Szia, Dilis! Hol van Norman? Nos, inkább gördeszkázni ment. De nézd, mit készített nekem anyák napjára. Az meg mi?
Szerintem ez egyszerűen csak egy fadarabba kalapált műanyag kupak. James, ne szemtelenkedj! Ez egy gyertyatartó. Remélem nem baj, ha használatba is veszem. Nem, Dilis, persze, hogy nem, egyáltalán nem. Az anyák napja ostobaság. Az összes barátom az anyukájával tölti az egész napot, a gördeszkázás pedig dögunalmas egyedül. Köszönöm, hogy meghívott, Trevor. Nagyon kedves öntől. Gyertyafényes vacsora. Apa! Bocsi! Dilis, vigyázzon! Csak semmi pánik, nyugalom. Szépen vonuljunk ki mind az étteremből. Tűz a csupa hal kávézóban. Tűz a csupa hal kávézóban, szaporán fiú! Ezúttal nem téves riasztásról van szó, Sam, maga a Charlie telefonált be! Vajon hol ütött ki tűz? Penny, Elvis, hozzátok a tömlőket! Én addig leellenőrzöm, nem maradt-e bent valaki. Rendben, Sam! Anya! Anya! Norman, maradj itt! De anya ott van bent, látja? Anyukád már rég ott van, Norman. Norman! Jaj, anya! Annyira megijedtem. Azt hittem, veszélyben vagy. Ó, Norman, akkor te mégis törődsz velem. Persze, hogy törődök. Te vagy az anyukám. Ne haragudj a gyertyatartó miatt. A rockerről öltök itt. Hol a telefon? A szám! Tűz van! A tűzoltósághoz! Tűz a tűzoltóság konyhájában! Sam! Sam! Tűz ütött ki a konyhában! Tűz a tűzoltóság konyhájában! Ó, a csodába! Zárd el a gázvezetéket, Elvis! Gázvezeték elzárva! Elvis Kriglinton, mindig tartunk egy poroltót közvetlenül a vészkijárat mellett. Elnézést, uram! Teljesen berezeltem. Mi lett a gulyásomból? Ó, oh. Kissé túlfőzted a vacsorát, Elvis, de rá se ráncs. A tűzoltók általában eloltják a tüzet, Kriglinton, és nem szítják. Főleg nem a tűz megelőzés napján. Fogalmam sincs, hogy mi történt. Van itt valami, amiből következtetni lehet. Aha! Ez a papírrepülő talán elárulja, ki is a valódi tettes. Tényleg, ez egy levél. Egy név is áll rajta, kedves Steel tűzoltó parancsnok. Steel tűzoltó parancsnok? Maga volt az? Nem, még mit nem. Norman volt az, Norman Price. Sajnálom, baleset volt. Csak olyan embert kerestem, aki legalább annyira szereti a papírrepülőket, mint én. Értem. Nem ártana egy-két szót váltani a legénnyel, Sam? Mondja el neki, mi ilyenkor a helyes viselkedés. Remek ötlet, uram. Szegény Norman. Valószínűleg csak baleset volt. Remélem, a parancsnok nem lesz túl szigorú vele. Te csak ne aggódj emiatt. Steel tűzoltó parancsnok és Norman biztosan jól megértik majd egymást. A papírrepülőkkel kapcsolatos első szabály, hogy gondosan nézd meg, hova dobod. És most ezt a rukfencet figyeld!
Klassz! Ezt a manővert támadó orsónak hívják. No hát! Ezt hogy csinálta? Csak húzd hátra a karod! Oda nézz, hogy repül! Na szóval jól figyeljenek, fiúk! És hölgyek, képzeljék el, hogy ez egy füstölgő biztosítékszekrény. Szem! Kölcsön kérhetném a... Ne most, Norman! Épp oktatáson veszünk részt. Kihívják magukat a katasztrófa helyszínére. Mit tennének? Én tudom! Kinyitnám a dobozt és eloltanám a tüzet, uram! Rendben, nézzük meg, mi történne! Nagyobb baj lett belőle! Igen, Normannek igaza van. A levegő csak tovább szítja a tüzet. Mikor kinyitjuk a szekrényt, levegő áramlik be. Érti, Elvis? Soha többé. Sam, kölcsön kérhetném a távcsövét. Az enyémet elvesztettem, és ma délután Trevor elvisz minket a hegyekbe vándorsólymot keresni. Rendben, Norman. De csak, ha nagyon vigyázol rá. Tudtátok, hogy a vándorsólyom több mint 360 km/órás sebességgel is tud repülni? Nem! Na hát! Tényleg? Ez így nem teljesen igaz. A legnagyobb mért sebesség pontosan csak 292 km/óra volt. És hogy néz ki egy vándorsólyom? Nos, a felső tollai sötét szürke színűek és... Egy vándorsólyom! Bocsi, téves riasztás. Norman! Na most meg elakadtunk. De ragadtunk a sárba! Ne pörgesse a motort! Egyszer apa is ugyanezt csinálta, de tovább süppettünk, végül haza kellett húzni a kocsit. Kösz, Mandy, de tudom, hogy kell vezetni. Elakadtunk. Az egész a te hibád, Norman. Ez nem igaz! A motor túráztatása miatt történt. Nézzétek, ott jön Tom! Tom! Segíthetek? Nem fontos, majd megoldom. Tom, segítsen kérem, különben soha nem fogunk látni vándorsólymot. Néhány percnél nem tart tovább. Hogy? Téves riasztás! Megállni, fiúk! És nők! Téves riasztás! Nincs tűz! Ismétlen, megállni, fiúk! Téves riasztás volt, Elvis. Visszafordulhatunk. Ott a tűz! Hívom is Szemet, és szólok neki. Halló? Halló, Sam! Megtaláltam a tűzfészkét! Siessetek! Már is indulunk. Tájékoztasd a tűzoltó parancsnokot. Jaj, ne! Anya! Trevor! Tűz van! Erdőtűz! Hívjátok vissza tűzoltó Szemet azonnal! Norman Price, mit mondtam az előbb az ijesztő történetek kitalálásáról? Nem! Ezt most nem találom ki, mert igaz! Nézzétek csak meg! Ó, Istenem, jaj nekem! Nem lett volna szabad őrizetlenül hagyni a tábor tüzet! Tom Tomás hívja Szemet! Úton vagyok, ti hol jártok? Most érkezünk, Tom! Penny, Elvis, hozzátok a tömlőket! A tűz túl messze van az úttól, a tömlők nem érnek el idáig! Ne aggódj, Sam! Teletöltöttem a víztartályokat! Segítek innen fentről! Tetszik ez a lemezlapát? Ha,
Sajnálom, Sam. Tudnom kellett volna, hogy a tábortüzet nem hagyjuk őrizetlenül, hisz kis cserkész voltam. Tudom, Trevor, de néha a cserkészekkel is történnek balesetek. Istenkém, biztos, hogy nem esik baja, ha egyedül sátorozik a szabad ég alatt? Biztos, Dilis. Nem lesz baja. Éles hang szól, baj van ám, tűzoltó szem készen áll. Hogyha gond van, ott terem, len a mélyben vagy hegyen, adj helyet, itt jön szem, a tűzoltó.